Színházunkban a megjelent gyerekeket és felnőtteket. A mai előadás címe az Alma, amely a népszerű orosz meseíró Szutyejev azonos című művének saját felfogású adaptációja bábelőadásra. Szeretnénk megkérni a gyerekeket és a felnőtteket, hogy a mesehősökkel együtt mondókázzanak és daloljanak, segítve és bátorítva őket. Jó szórakozást kívánunk az előadáshoz! Nyussza fülét hegezi, nagy bajuszát ködöri, répát teszi. Rop, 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 nagyot ugrik. Hopp, hopp, hopp. Répa, répa. De nagyon éhes vagyok. Ez nem jó mondóka. Azóta csak a répa jár a fejemben. De jó lenne valamit tenni. Mondjuk egy répát. Én azt úgy, de úgy szeretem. Gyerekek, ti szeretitek a répát? Igen, jaj, nekem is az a kedvencem. Nyuszi, jaj, jaj, mi volt ez a hang? De megijedtem. Szinte reszketek a félelemtől. Jaj. Most megint hallottam. Most már tényleg nagyon félek. Jaj. Mama, Nyuszikám, mitől félsz te? Hiszen olyan szép, békés napunk van ma. Szia, kutyus! De jó, hogy jössz. Valami ijesztő hangot hallottam, és bizony nagyon megijedtem. Hallottátok, gyerekek? Igen. Nyuszi, hiszen ez a hasadból jött. Hogy mi? A hasamból? Tényleg? Hát persze! Korog a gyomrom, hiszen teljesen üres. Kong az ürességtől. De jó is lenne egy kis répa. Nem is, egy jó nagy répa. Azt hiszem, az éhségtől már kaprázik a szemem. Az ott nem egy java? Kutyuskám, nézd csak! Az ott tényleg egy szép nagy fénylő piros alma? Bizony az, Nyuszikám, én is látom. Hurrá! Akkor most oda megyek a fához, és leszedem. Segítesz, kutyuskám? Hát persze! Jaj, ez nagyon magasan van. Most meg mit csináljunk? Gondolkodj. Te Nyuszi, állj fel a hátamra, hát honnan eléred? Ez remek ötlet, már mászom is. Jaj, a lábam! A lábam! Jaj, Nagyon szegény fáj! Nyuszikám, na mutasd, nagyhásan. Nemrég elvégeztem egy fundamentális iskolát, és ott tanultam egy mást az elsősegéről. Semmi komoly, Nyuszikám, nincs törés, se fica, mindjárt jobban leszel. Gyere, segítek tapralni. Tényleg? Már nem fáj annyira. Szerinted ugrással is megpróbálkozhatnék? Arra gondoltam, hogy ugrom egy jó nagyot, és úgy szedem le azt a szép piros almát. Kérjük meg a gyerekeket, hogy bíztassanak ők is, és akkor biztosan sikerülni fog. Jó, kérjük meg őket. Gyerekek, ismeritek a Nyuszi a főbendalt? Abban a Nyuszinak pont ugrania kell. Segítsetek énekelni, jó? És akkor közös erővel biztosan eléri a Nyuszi az almát. Igen! Jaj, de jó! Akkor én egy picit hátrébb állok, mert nekifutásból mindig magasabbra tudok ugrani. Figyelem! 3-ra kezdjük a dalt. 1, 2, 3! Nyuszi ül a fűben, ülben szundikálva. Nyuszi, talán beteg vagy, hogy már nem is ugorhatsz. Nyuszi, hopp, már is egyet elkapott. Hát itt van ez a gyönyörű alma, szinte rám mosolyog, olyan fényes. Biztos nagyon finom lehet, és nem tudom megenni. Most mit évő legyek, gyerekek?
megvan, Nyuszi. Fordulj el, hogy ne lásd, és akkor nem is gondolsz rá, és nem leszel éhes. Igen, egy picit talán jobb. Na ugye? Hallottátok, gyerekek? Mintha valami kopogna. De Nyuszi, ez meg most a szemed volt. Hát persze, mert kopog a szemem az éjségtől. Még jó, hogy nem ijedtem meg úgy, mint mikor a hasam forgott. Jaj, muszáj valamit ennem, nagyon éhes vagyok. És ez az alma, ez pont megfelelő lakommal lenne a számomra. Megvan a megoldás, gyerekek. Csalogassuk le az almát egy kis mondókával. Na nézzük csak. Milyen almás mondókákat ismerünk? Megvan, és ez pont egy szép piros almáról szól, meg arról, hogy a kislány megeszi, mert szereti. Ti is ismeritek, gyerekek? Én igen! Az jó. Aki meg nem ismeri, az most megtanulja tőlünk. Akkor kezdjük. Piros alma csüng a fán, szakíts le te barna lány. Leszakítom, megeszem, mert az almát szeretem. Ez a fránya alma, meg sem mozdul, csak vigyorog rám. Ez a mondóka nem segít. Keressünk egy másikat. Hopp, hát meg is van. Szerintem ezt minden gyerek ismeri. Szükségünk lesz az ujjainkra, mindez ötre. Felkészültetek? Akkor mutassuk együtt. Hüvelykujjam almafa, mutatóujjam megrázta, középső ujjam felszedte, gyűrűs ujjam hazavitte, kicsi ujjam mind megette, megfájdult a hasa tőle. Na, azt hiszem, nekem ettől nem kell tartanom. Nincs, amitől megfájdulnak, nekem csak forró. De jó is annak a kis ujjnak, meg mind megettem. De várjunk csak, mit is csinált a mutatóúj, gyerekek? Igen, megrázta. Próbáljuk meg mi is, Nyuszikám. Gyerünk. Rázzuk. Mi van ezzel az almával? Oda ragad? Gyere már, lesz-e alma? Na, ha nem jössz le szívszóval, vagy lejössz erőszakkal. Jó, megrázom azt a fát. Gyerünk, gyerünk, Nyuszi. Én ebbe már beleőrülök. Itt ez a szép kerek alma, és nem tudom megenni. Hát, hogy ez eddig nem jutott az eszembe. Piszkáljuk meg egy bottal. Menjünk, keressünk egyet. Ez talán megteszi. Az jó lesz, Nyuszikám. Ez az, gyerünk, gyerünk. Jó lesz, még egy kicsit. Ez így sem lesz jó, kutyuska. Jaj, Nyuszikám, sajnálom. Kifogytam az ötletekből. És amúgy is mennem kell, mert a kutyaiskolában évzáró ünnepség lesz, és a végén még elkésem. De ha végeztem, visszajövök hozzád, és kitalálunk valamit. Oké? Na, szia! Szia, kutyus! Nem mire te visszajössz, addigra én már kinyúlok az éjségtől. Ha csak valami nem segít, addig leszedni azt a fránya almát. Szia, Nyuszita. Hát te meg mit szomorkodsz? Nem szomorú vagyok én, farjukomám, hanem éhes. Találtam egy gyönyörű, fényes, mosolygós almát. Ott a fán, odafönn. De az Istennek sem tudok leimádkozni arról a fáról. Hallod-e, Varjú? Lennék kedves leszakítani nekem azt az álmát? Hát persze, nagyon szívesen. A munkát meg is van. Ó, na hát pont úgy jártam vele, mint azzal a finom gruyère sajttal, meg a rókával. Nem baj, Varjukám, köszönöm szépen, hogy segítettél. Én már tényleg rébeket látok? Gyerekek, képzeljétek, megbolondultam. Úgy láttam, mintha megmozdult volna az az alma. Lába nem talán? Nem képzelődöm. Ez az alma tényleg mozog. Hozzá szóltál, Nyuszi? Nem. Én csak az almámat akarom.
Milyen almát? Hát, amelyik egész nap arra várt, hogy megegyen. Most ott van a hátadon. Hát, ha a hátamon van, akkor az bizony enyém. Na, én azt nem engedhetem. Rendesen megdolgozom érte. Próbálj csak elvenni tőlem, ha jól megbánod. Hé, állj meg! Állj meg te! Almatól vagy! Rendőrség! Megfogni! Ez az én almám. Leesett a fáról és én elkaptam. Azonnal add vissza az almámat! Én találtam rám! És vitáznotok, mert az az én almám, ugyanis én képtem le a fáról, már pedig saját magamnak. Add ide! Nem adom, az enyém. Az enyém! Megszúrtad a szárnyam, Süni! Én láttam, meg add oda! Igen, de én kaptam el, tehát az enyém. Mi történik itt, uraim? Mi ez az írdatlan lárma? Jaj, de jó, hogy jöttél, doktor professzor Mackó. De vagy itt az erdőn a leghatalmasabb és a legbölcsebb. Bizony, bizony. Segítséget kellene. Jó, de mi az, amiben én tudok nektek segíteni? Hát az egész úgy kezdődött, hogy a nyúl el akarta venni az én jogos tulajdonomat. Ezt a szép, piros almát. Ez nem igaz, mert ez az én almám volt. Te almatól vagy. Egyiktek segít, doktor professzor Mackónek. Mind a ketten hazudnak. Én vettem le a fáról az almát, tehát az enyém. Ha. Na de ki látta meg az almát? És ki könyörgött hozzá egész nap? Hát persze, hogy én. Engem illet meg az az alma, addig az éjségtől el nem szédülök. Nos, akkor vegyük sorra. Ki találta meg az almát? Hát én, az enyém az alma. Nyugalom, Nyuszikám. Még nem ismerem a teljes peranyagot. De kitépte le a fáról. Hát az bizony én voltam. Na jó, de tudod-e, doktor professzor Mackó, hogy ki kapta el? Majd én megmondom. Én voltam az. A Süni, tehát csak is az enyém lehet az az alma. Most jól van. Úgy gondolom, barátaim, hogy mindhármótoknak joga van az almára. Micsoda? Hogy mondod? De csak egy almánk van. Hát osszátok el az almát szép egyforma darabkákra vágva, és mindegyiknek vegye el a maga részét. Hogy a csodában nem jutott ez az eszünkbe? Doktor professzor Mackó, lennél kedves elosztani az almát? Egyenlően. Hát persze. Add csak ide azt az almát. Itt van egy kis patak, hogy gyorsan megmosom benne. Ne legyen rajta osz. Így, négy felé vágtam. Tessék, ez a te láttad meg ezt a szép piros almát. Köszönöm, de jó illata van. Jól van, akkor a következő, hát az pedig a varjúé. Mert te vetted le a fáról. Köszönöm, doktor professzor Mackó. Süni, a következő, az pedig a tiéd. Mert ügyesen te kaptad meg a finom Én is köszönöm. És a negyedik rész sorsáról pedig döntsetek ti. Ilyen doktor professzor Mackó. Az enyém. Tehát miért? Azért, mert te békítettél össze és vezettél minket a helyes útra. Akkor viszont jó szívvel elfogadom. Jó étvágyat! Jó étvágyat! Hú, ez de finom volt, gyerekek. Egyetek ti is sok almát, mert nagyon sok vitamin van benne, de ne felejtsétek el megmosni evés előtt a héját. Jól mondott, Süni, de most már elég későre járt, ideje aludni menő. Sziasztok, gyerekek! És jól viselkedjetek, fogadjatok szót a szüleiteknek. Sziasztok!